A megyében működő zeneiskolák minden esztendőben, van, hogy több alkalommal is megteremtik a lehetőségét a legjobbaknak arra, hogy ne csak vizsgakoncerteken bizonyítsák tehetségüket. Ezek a bemutatkozások motivációt jelentenek a gyerekek számára, számolnak be róla a pedagógusok, hiszen a várható megmérettetés hírére az esetlegesen lankadó gyakorlási kedvtüze újraélet bennük, és ez minden kétséget kizáróan jót tesz a fejlődésüknek. A jövő zeneértő közönségét, vagy jobb esetben a szakmai utánpótlást képzők pedig egy-egy ilyen alkalommal megoszthatják egymással tapasztalataikat, és figyelhetik azokat, akikről kiderül, a tehetségük alkalmassá teszi őket erre a pályára. Ugye ez már nem is tudom, a 15 vagy 16. Tolnamegyei zongoraverseny, és nem történt olyan, hogy jelentkezés hiányában elmaradt volna, mert itt a megye zongoratanárai, növendékei olyan szoros kapcsolatot ápolnak egymással, hogy már nagyon várják. Már ennek a végén nagyon fogják azt várni, hogy mikor lesz a következő. Szükségük van arra, hogy egy kicsit megosszák a szakmai tapasztalataikat, és a gyerekek is találkozzanak. Vannak itt olyan nagyobb gyerekek, akik majd ugye délután kerülnek sorra, akik már kicsiként találkoztak itt ezen a zongoraversenyen. Igazából nem is verseny, főleg nem most, hogy ugye 2 év bezártság után rendezzük meg. Igazából ez egy találkozó, és mi szeretjük azt, hogy tényleg itt, csak bemutassák, ne féljenek. És ez azért jó, ez a megyei verseny, mert ugye azért egy országos versenyre nem jut el minden gyerek. Ott selejtező van, második forduló. Ott nagyon kevés az a gyerek, aki oda bejut. Itt viszont ugye talán az is, aki kiskorban nem olyan kimagaslóan tehetség, de megmutatkozik, és gyerekeknél minden előfordulhat, lehet, hogy 2 év múlva, vagy 3 év múlva azt mondja, hogy a zenei pályát fogja választani. Itt kipróbálta magát, és lehet, hogy ez ad egy olyan inspirációt neki, hogy aztán neki kell gyakorolni még többet, és lehet, hogy zenész lesz belőle. Ma, amikor az emberi kapcsolatok nagyobb része az online térben történik, nagyon fontos, hogy azok a gyerekek, akiknek érdeklődési köre megegyezik, személyes kapcsolatokat építsenek egymással. Eckhardt Gábor Liszt Ferenc díjas zongoraművész, a zsűri elnöke azt emelte ki, nem a versengés a legfőbb cél. Bár a motiváció egészen biztosan jelen van, sokkal inkább az, hogy egy-egy pozitív élmény társul a zenéhez, amely a gyerekekben megteremti a kötődést a muzsikához és a muzsikáláshoz. Egy olyan plusz dolog társul a zenéléshez, ami aztán mindenki számára pozitív emlékként marad meg az életben. Még az is, aki esetleg nem a legjobbak közé tartozott, az is úgy érheti meg ezt, hogy érdemes volt idejönnöm, mert én kiemelkedek a többiek közül. És egy nagyon fontos mondat lenne, én mindig megkérem a növendékemet, hogy képzeljék el, hogy kimenek az utcára, és megkérdezik az összes szembe jövő ember, hogy tud-e zongorázni, vagy tud-e más hangszerrel játszani. Egyszerre csak elkezd nőni az önbecslése, hiszen az emberek 99%-a azt mondja, nem. Hát ez is egy óriási emelés. És a másik oldal a motiváció. Dolgozunk, szeretjük a zenét, szeretjük a tanárt, szeretjük a zeneiskolát, de valami célt ki kell tűzni. Néhány embernek az a cél, hogy pályára kerüljön, de a legtöbb, akik ugye szeretetből amatőrként végzik ezt a szakmát, nekik is kell valamiféle célt kitűzni, hiszen akkor működik a munka, akkor eredményes. Ezek a találkozók kiváló lehetőségek arra, hogy a gyerekek olyan plusz energiákat kapjanak a munka felkészülése során, ami a későbbi életükbe is konvertálható. Magyarán mondva, azt, hogy megtanulják, hogy hogy lehet plusz erőfeszítéssel sikert elérni, ez az élet bármely más területére is átvihető. Az persze kérdés, kiderül-e ennyi idős korban, kiből lesz majd zenebarát és kiből zongora művész? Nyilván az érzékelhető, hogy egy növendék hogy áll a zenéhez, hogy mennyire azonosul azzal a karakterrel, hogy mennyire fontos számára a muzsikálás, és mennyire éli át azt a darabot, amit éppen tanul, vagy amit előad.
Ezt előre megmondani nagyon nehéz. Ugye ennek ez egy nagyon összetett kérdés, és sok minden szükségeltetik hozzá. Nem mindegy, hogy milyen a környezet, milyen a tanulmányoknak a felépítése, vagy egyáltalán a gyermek mit szeretne, hogy a mai világban miből tud megélni. Az nagyon fontos, hogy aki a hivatást választja, az elkötelezetten nagyon szeresse, amit csinál. Tehát az elhivatás, az elhivatottság az nagyon fontos. Anélkül ez a pálya nem működik. Mint ahogy semmelyik másikban sem, tegyük hozzá. És persze azzal sincs semmi baj, ha a mai zongorista tanuló nem a pódiumon éli le az életét, hanem, és tegyük idézőjelbe a csakot, értő zenebarát lesz belőle, és nevelheti később saját gyerekeit ugyanerre. A zenetanulásnak ez az igazi célja. A többi ráadás.